Van szerencsém elmesélni önöknek a Fekete napsütés című új magyar süketnéma filmt. Önöknek pedig lesz olyan szerencséjük, hogy nem nézik meg ezt a műalkotást, amelynek legnagyobb erénye, hogy alkotói el sem készítették. Ha megengedik, előre bocsátanám a film eszmei mondani valóját, amely monumentális kifejezője annak a Zsák utcának, ahová a film készítői, és velük együtt mi is el fogunk jutni. Tehát a majdani leszűrendő tanulság: ne kerülgessük a kását, mint ateista macska a templom egerét, mert esetleg eltalálunk szédülni. Az első képen egy fali órát látunk. Az óra érzi, hogy ütött az utolsó órája, ezért elüti az utolsó órát, majd jobb létre szendeli. A következő jelenetben egy repülőgépen vagyunk az óceán felett, a Marcona külsejű, de alapjába véve jószívű repülőgép rablók éppen szélnek eresztik a túszaikat. Ismét vált a kamera. Éjszakai temető kapuja előtt egy öreg nénike kínálja portékáját. Koszorú magot tessék. Koszorú magot tessék. Közel s távol ő az egyetlen élő ember, rajta kívül csak néhány kihalt lélek jár arra. Már is bent vagyunk a temetőben. Egy árnyék tűnik fel az úton, mögötte lassan lépked gazdája. A kezében valami hosszú. Talán dorong? Nem, téli szalám. A férfi időnként harap egyet szalámiából, és leheveredik egy hatalmas, az éjszakában különösen jó árnyat adó gesztenyefa alá. Fejét a szalámirúd megmaradt csonkjára teszi, és már is alszik. Vonásai kisimulnak, arca nyugodt. Valószínűleg azt hiszi, hogy vége a filmnek. De nincs. Egy lakásban van, mondjuk otthon, kinek az otthon, azt nem tudni. A nappaliban fekszik, egy éjjeli és egy reggeli társaságában. Hosszas keresgélés után megtalálja a szemüvegét, amikor rálép. Átnézi az újságot, majd rögtön el is használja. Ez alatt reggeliét megette a macska. Megette a fene. Kinéz az ablakon, és mivel szép idő van, úgy dönt, hogy könnyen öltözik. Csak egy inget kap magára. Az utcán általános feltűnést kelt a félmeztelen férfi. Kezében egy törött szemüveggel. Tűzőbe veszik, futva menekül. Közben belső monológ. Az áldozatnak, amíg él, nincs jog azt kiabálni, hogy gyilkos, gyilkos. Ha nem lennék ilyen gyáva, bátran beismerném, hogy milyen gyáva vagyok. Hirtelen egy rendőr ugrik a férfi elé, és rákiált. Feltartóztatom, letartóztatom. Hősünk azonban átugrik a kerítésen, ezzel végképp lerázza magáról az üldözőit. Mi már tudjuk, de ő még nem, hogy abba a temetőbe jutott, ahol most éppen alszik. És ezt a mérhetetlen sok marhaságot összeálmodja. Óvatosan settenkedik, míg egyszerre csak saját magára bukkan, amint ott fekszik a gesztenyef alatt. Habozás nélkül lehúzza magáról a nadrágot. És felhúzza magára, aztán mielőtt felébredne, elfut. A felvevőgép most a csillagos eget mutatja. Ez azt jelenti, hogy a férfi végül csak felébred, de nem találja magát. Megjelenik a vége felirat, mire az író terve szerint lassan a közönség is ébredezni kezd. Miközben kidódulnak a moziból, az ajtóban egy öreg nénikébe ütköznek, aki így kínálja portékáját.
Koszorú magot tessék.